Egyesületünk környezet- és természetvédelmi céllal alakult több mint 35 éve, és hát a fenntarthatóságra való nevelés, környezetvédelmi, természetvédelmi akciók mellett nagy hangsúlyt fektetünk az önkéntesség népszerűsítésére és önkéntes tevékenységek szervezésére. Elmúlt 20 évben Hajdúböszörmény városában jelentős fasori telepítések történtek. Volt egy nagyobb vihar a 2010-ben, és a zöld felületnek jelentős része sérült, és az akkori önkormányzat elhatározta, hogy minden erőkkel a pótlást elősegíti. Volt szerencsénk sokféle fát ültetni a városba, különböző utcákon. Mindenképpen azt javasoljuk, illetve azt a célt tűztünk ki magunk előtt, hogy virágzó fákat ültessünk, virágjával, lombjával díszítsenek. Az időlőzetlen segítségével szeretnénk 2027 tavaszán 50 facsemetét elültetni, a klímaalkalmazkodás jegyében és a zöld területek gazdagítása reményében.